Támadáson egyből, meg karmolátás, kapirgálás. Tényleg nem szabad így fogni a kis kutyákat mesélni? Jól tudom, akkor csak nem tudtam, hogy fogjam meg szegény. Mindegy, az a lényeg, hogy a hasát is foghatod. Csak hogy most kaját nem akartam, hogy megtanítani. Nézd meg, már látom, hogy az anyag kajájára. Most kajáltak. Zabagépek, egyszerűen őrülek. Oda járnak lokkolni. Sírelmesek. Már lokkolni. Te még megismered a tiédet? De valami. Nem, visszük a slagot? Ő az, ugye? Melyik Úgy ő? lehet megkülönböztetni, hogy a másiknak több fehér van a hátában, a két lánynak, nekik meg ugye sima vagy nem olyan sima. Aha, igen. Megtámadnak. Szívem engem elkapott az egyik. Gyere csak, nagyon harap. Olyan színhegyes még körülbelül gyerek kutyakok, hogy... Gyere! Az biztos, hogy papírt, meg minden szivacs darabkákat meg szeretik találni minden.